Az, aki a saját népe zsarnokává válik, miniszterelnök úr, azt a nép oda juttatja, ahová zsarnok való, akkor is, ha ez a zsarnok magát keresztényinek hazudja. A második rendszerváltást nevezhetjük keresztény rendszerváltásnak is, mert a liberális szabadság helyett a keresztény szabadság szellemében rendeztük be. A keresztény szabadság a politikában nem valami elvont dolog. Nagyon is konkrét, érthető és kézzelfogható. A keresztény rendszerváltás, hát van bőr a képén. Tudja, mikor lesz itt keresztény rendszerváltás, miniszterelnök úr? Akkor, amikor majd a lopásért nem dicséret jár, hanem börtön. Amikor a hazudozásért nem nívódíj jár, hanem megvetés. Amikor a kokózásért nem polgármesteri szék a jutalom, hanem minimum egy elvonó. Akkor lesz majd itt keresztény rendszerváltás. Amikor a hatalom nem gerjeszti a gyűlöletet, hanem elítéli.